De ő akkor mit fog csinálni? Nem, nem az én dolgom már, Peti. Azért Edinának megmaradt nagyon sok olyan vállalkozás, amit együtt találtunk ki, amit együtt építettünk fel. Tehát akár a Braid Me-ről, hogyha beszélek, akár a fotostúdióról, hogyha beszélek, akár a Mask Shopról, hogyha beszélek. Én ezekből kiszálltam, mert azt gondoltam, hogy tevékenységét illetően jó, sokkal inkább passzol Edinához, mint például hozzám. És szerettem is volna, hogy ő neki ezek meglegyenek. Én akkor azt mondtam pár hónappal ezelőtt, hogy mondd meg, hogy mit szeretnél. Tehát nyilván a cél az, hogy egészséges anyát, stabil anyát, egészséges apát és stabilabb apát lássanak a gyerekek. És ebben jussunk konszenzusra a gyerekek miatt. Nem lehet más mozgatórugója a vagyon megosztásának, mint hogy mindenkinek legyen annyi, hogy ugyanazt a stabilitást tudja adni a gyerekeinek önállóan, bár mondjuk Dina nem önálló, van mellette valaki, mint amit eddig tapasztaltak belőlünk.